polgármester úr, vendégeim, kedves kollégáim, gyerekek! Már hagyomány iskolán van, hogy egy műsorórán is felelevenítjük az 1848-49-es forradalom és szabadságharc eseményeit, és megemlékezünk a hősökről. Kérem, kísérjék figyelemmel a 7. A és 7. B osztály tanulóinak műsorát. Gyerekek, mondjatok olyan történelmi személyeket, akik részesei voltak a 151 évvel ezelőtti eseményeknek. Petőfi Sándor, Momjanics János, Batthyány Lajos, Kossuth Lajos, Jókai Mór, Vasvári Pál, Irényi József, Ben József. Milyen fogalmak jutnak eszetekbe a forradalom és szabadságharc kapcsán? Haza. Haza szeretet. Hazafiság. Mit nevezünk hazának? A haza az a hely, ahol születtünk. Ahol élünk. Ahová népünk történelme köt bennünket. Ahol emberi kapcsolataink kialakultak. Most hallgassunk meg egy részletet Erkel Ferenc Bánkban című művéről, amelyben Bánk a haza szépségeiről énekel.
szívét megdobogtatta ez a gyönyörű zenei részlet. Némi tovább a fogalmak magyarázatában. Mit jelent a hazafiság fogalma? A hazafiság olyan magatartás forma, amelyben szóban vagy tettekben jut kifejezésre a hazaszeretet. Hogyan tudnánk meghatározni a hazaszeretet fogalmát? A hazaszeretet a hazához fűződő érzelmi viszonyunk. Hogyan fejezzük ki hazaszeretetünket? Hazaszeretetünket fejezzük ki azzal, hogy megőrizzük azoknak a hősöknek a nevét, illetve azoknak a történelmi eseményeknek az emlékét, amelyek elődeink dicső tetteire emlékeztetnek bennünket. Fegyelmezett hétköznapi munkánkkal, a törvények megtartásával is hazaszeretetünket bizonyítjuk. Ápoljuk és fejlesztjük anyanyelvünket, gazdagítjuk népünk kultúrkincseit. Hazaszeretetünket fejezzük ki azzal, hogy igyekszünk megismerni hazánk történelmi múltját, hagyományainkat. Nemzeti jelképeink megbecsülésével is hazaszeretetünket fejezzük ki. Köszönöm. Milyen nemzeti jelképeket ismertek? Himnusz. Szóka. Az állami címer. A nemzeti logogó. Csattognak a zászlók a szélben, máskor szeliten libegnek, csak színeik szikráznak a tavaszi napsütésben. Még beszélni is alig tudsz, de már ismered a zászlót, a piros-fehér zöldet. Ha ünnep van, a házakon, az utak fölött, a hidakon, mindenhol zászlókat láthatsz. A zászló jelkép. A nemzeti zászló egy nép összetartozását hirdeti. A közös múltat, a közös jelet és a közös jövőt. 1848-ban a zászló színei a csapat becsületét elényeggyel képezték. A vörös az erőt, a fehér a hűséget, a zöld a reményt. A zászló kicsi testvére a kokárda. Március 15-én kokárdát tűzünk a szívünk fölé. A nemzet ünnepli életének, szabadságának egyik legfontosabb eseménye. 1848. Te csillag! Te a népek hajnal csillaga, megvirra, fölébredett a föld, fut a hajnaltól a nagy éjszaka. Piros arccal jött e hajnal, piros arca vad sugára, komor fényt vett a világra. E pirulás vér, harag és szégyen a fölébredt nemzetek szemében. A forradalom szele bejárta egész Európát. Először Olaszországban ütötte fel a fejét, majd Párizsban termett, aztán Németországba költözött onnan, és a forradalmi láng elszállt egészen Bécsig, és Bécset is felgyújtotta. Így érkezett Pestre március 15-én. Üzes lelkű ifjabb gyülekezte a pesti Félvax kávéházban 1848. március 15-én reggel. Petőfi Sándor elszabadta a nemzeti dalt, és Jókai felolvasta a 12 pontot. Talpra magyar, híja haza! Itt az idő, most vagy soha? Rabok legyünk, vagy szabadok? Ez a kérdés, választhatok. A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk! Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak. Ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk! Esküszünk!
sehonnai bitangember, ki most ha kell, halni nem mert, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban égesíti a kard. És mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Kívánjuk a sajtók szabadságát, a cenzúra eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évekénti országgyűlés Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg. Közös teherviselés. Úrbéli viszonyok megszüntetése. Nemzeti bank. A katonaság, esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státusz fogjuk szabadon bocsátassanak. Unió. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Ezután az egyetemre mentek, ahol Petőfi ismét elszavalta a nemzeti dalt. Landerer nyomdában lefoglaltak egy kézi sajtót, hogy kinyomtassák a 12 pontot és a nemzeti dal. Délután népgyűlést tartottak a Nemzeti Múzeum előtt, ahol több ezres tömeg gyűlt össze. Ezután a tömeg elindult a városházára, hogy elfogadtassák a város vezetőivel szabadságkártyáját. Petőfék elszánták magukat a nap méltó megkoronázására, s a tömeg élén Budára vonultak a helytartó tanácshoz. A tüzérek parancsot kaptak, hogy égő kanóccal várakozzanak ágyúik mellett. Az összecsapás azonban elmaradt. A lelkes fiatalok kiszabadították Táncsik Mihályt a börtönből, este pedig a színházban Katona József tragédiáját a bánkben adták elő. Nagy idő! Beteljesült az írás jósolatja. Egy nyáj, egy ahol, egy vallás van a földön, szabadság. Aki mást vall, rettentő lapul. Régi szentek, mint elestek. Földúj szobrai kövéből, új, dicső szentegyház épül. A kék eget vesztük boltozatnak, és oltárlámpa lépten benne a nap. Ó, szabadság, hadd néznünk szemedbe, oly sokáig vártunk rád epedve. Annyi éjjel által, mint kísértet, bolygott lehetünk a világban érted. Megszűnt végre hosszú bújdosásod, sírba esett, ki neked sírtásod. Bevezettünk, s uralkodás véget, elfoglaltad a királyi széket. Te vagy a mi törvényes királyunk, trónusodnál ünnepelve állunk. Körülötted millión s millión fákja, meggyújt szíveink lobogó lángja. Ó, tekints ránk fönséges szabadság,
vesd reánk egy éltető pillantást, hogy erőnk, mely fogy az örömláztól, szaporodjék szemet sugarától. Hamarosan kiderült, hogy a forradalom vívmányait meg kell védeni. Az udvar Jellasics útján megindította első támadását Magyarország ellen, amelyet több ilyen támadás is követett. A magyar kormány számára tehát a legfontosabb feladat minél több katonát toborozni. Ki a László az utcára, aki legény, mind találja. Elég volt a tömött börtön, jobbágynak az úri földön. Deres robot idejének, vessünk mindörökre véget. Helyregények, lóra, lóra, így szól Kossuth toborzója. Táncra lányok, körbe, körbe, csizmák sarka hadd söpörje. A szolgaság nehéz forát, pendüljenek a citorát. Kossuth Lajos hívta őket, mint a fűszál, földből nőttek. Tüzes a ló, kapár udvar, csuba fény a kocsma udvar. Robognak már dalba fogva, hánykolódik a sarogja. Megy a harcba az elszánt nép, a hazáért, szabadságért. Az 1848-49-es forradalmi szabadságharc legkiemelkedőbb személyisége, kinek nevével összeport a forradalmi szabadságharc, Kossuth Lajos. A mai magyarság számára is talán ő jelképezi leginkább a szabadságot. Most róla emlékezünk meg. A felvilágosult nemesek közül korán feltűnt, és 1848-ra döntő szerephez jutott Kossuth Lajos. Sikereit rendkívüli tehetségén és szorgalmán kívül annak is köszönhette, hogy származása, társadalmi helyzete és foglalkozása valósággal kijelölte a forradalmi vezérszerepre. Egyszerre volt vidéki nemes, városi értelmiségi, ügyvéd, politikai újságíró, népszónok és köztisztviselő. Kossuthot nem ismerjük igazán, mert nem ismerték munkatársai sem. Közeli barátja nem volt. Egy ifjúkori epizód kivételével Kossuth nem vezetett naplót. Leveleiből, cikkeiből a politikus beszél, nem a magánember. Van, aki emlékirataiban Kossuthot erélyesnek és határozottnak írja le. De van, aki habozónak és gyengének. Éles eszét és alapos műveltségét mindenki elismeri. Barátságos, udvarias ember hírében áll. Kossuth egyszerűen élt, mert ez volt a természete, de nem vetette meg a pompát sem, ha úgy kívánta az ország érdeke. Gondját viselte a sebesülteknek, kiszolgált katonáknak, árváknak és hadi özvegyeknek. Hiányzott belőle a kegyetlenség, a vérszom, és hallani sem akart erőszakos módszerekről. Kossuth Lajos az üzente, elfogyott a regimentje, ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni, éljen a magyar szabadság, éljen.
alsó, dobbereg, kész a csatára a sereg. Előre, süvít a golyó, cseng a kard, ez lelkesíti a magyar. Előre, föl a zászlóval magasra, egész világ hadd láthassa. Előre, hadd lássák és hadd olvassák, rajta szent szó van, szabadság. Előre, aki magyar, aki vitéz, az ellenséggel szembenéz. Előre, mindjárt vitéz, mihelyt magyar, ő s az Isten egyet akar. Előre, véres a föld lábam alatt, lelőtték a pajtásomat. Előre, én sem leszek rosszabb nála, berohanok a halálba. Előre, ha lehull a két kezünk is, ha mindjárt itt veszünk is. Előre, hogyha el kell veszni nosza, mi veszünk el, ne a haza. Előre. A szabadságharc másik kiemelkedő személyisége, aki talán számunkra különösen kedves, Damjanis János tábornok, az aradi vértanú, aki Cibakházán is megfordult. A továbbiakban róla lesz szó. A Tisza hídját az osztrákok ellen Cibakházánál sokáig csak mesterházi balesztedes csekély csapata őrizte. 1849. február 24-én mégsem sikerült Jelasicsnak a híd fő ellen intézett támadása. Gróf Leiningen őrnagyot elfogta ugyan, de zászló alja vágyát vívkító hősiességgel kiszabadította őt a fogságból. Másnap megérkezett Damjanich János a híd főhöz, Bécsei Károly pedig március 2-án a szomszédos Tiszaföldvárra. Damjanich a híd fő őrzésére csekély katonaságot hagyott, és március 4-e éjjelén a hídon át Tiszavárkon alá ment, ahová a Bezsenyi réven át Bécsei is elküldte Knézics őrnagyot egy zászlóaljjal. Hajnalban már csatarendben állt a sereg Várkony és Tószeg között, hogy délfelől törjön Szolnokra, mi alatt Bécsei keleten a hídon át ront rá. Damjanich feltűnés nélkül közeledett egészen Tószegig, ahonnan jó darabig csak ágyúval és puskatűzzel folytatta a csatát Karger tábornok ellen. 11 órakor azonban rohamra vezette derékhadát, melynek törzstisztjei kiváló hősök voltak. Kispál ezredes, Leiningen Westerburg Károly alezredes és Bobics őrnagy. A harmadik zászlóalj, a legírtózatosabb kartács és puskatűzben, behunyt szemmel, szuronyszegezve foglalt el hat ágyút. A vörös sikkások a lovasságot kergették el. Közben Bécsei huszárjai is áttörtek a Tisza hídján. Két tűz közé szorított Kárger észak felé akart menekülni a Zagyva hídján át, azonban csak kétségbeesett küzdelem után berdíthetett keresztül. Ha Bécsei idejében elállta volna huszárjaival a Rékasra vezető utat, mint ahogy Damjanich az Abonyi, egész serege fogságba esett volna. Az osztrákok 673 ember és 800 foglyot, 11 ágyút és 300 lovat vesztettek a szolnoki ütközetben, amely a magyaroknak 300 halottjukba került. A magyar és osztrák halottakat Damjanich egyszerre, de külön sírba, katonai tisztelgések között temettette el. Az élőknek pedig köszönetet mondott. Fiúk, büszke vagyok rátok, ti az ördögöt is megveritek. Megérdemelnétek, hogy mindjárt tisztek legyetek. Ezután átvette a harmadiknak nevezett hatás parancsnokságát. Szolnok mellett, a Tiszánál, Damjanich dicső vezér áll.
és előtte a sereg, melyel a rács pártütőket, a hun ellen felkelőket, több csatát kérdemel. Véres harcból most jövének, hangja víg a hadzenének, s győzödelmek hirdető. Mondják, e nagy ütközettel 8000 német veszett el, Szolnok tája vérmező. Nézni szép az átmenőket, amidőn üdvözli őket nyájasztókkal a vezér. Öntudatban mind lobognak arcaik büszkén azoknak, kikhez szól, vagy ki dicsér. Új csapat megy most előtte, s ím új csákóját levette. S a csapat, míg elhaladt, tisztes fője elfedetlen. Nem maradt szem könnyezetlen, így nagy ünnepély alatt. Nektek hálán hol találjam, legvitézebb zászlóaljam. Harmadik és kilencedik, mind oroszlánok halálok. Ellenségeink, e csatátok, emlékükbe vésedik. Egyenként megérdemelné, mindenik tiszté emelné, őtet hadvezér szava. Ám de akkor tönkre menne, villámától fosztva lenne, vészeket hordó hada. Egymástól el nem szakadtok, és miként eddig maradtok, mindig győzhetetlenek, kiknek rettentő nevére, megfagy az ellennek vére. Rác és német szív remek. Így szólt a vezér. Szavára villog minden szem sorára, s a hadból így szól riad. Hol szabadság a mi bérünk? Vigy halálra, bár vezérünk. Nekünk szent törvünk szabad. Hát te meg kicsoda vagy, hogy kerülsz ide? Honvéd bácsi, először is adjatok valami kabátot a vállamra, mert tudarul fázol. Másodszor te ott, adjál nekem egy kis szalonnát, mert két napja nem ettem. Ha vagy jó lapon, beszélek. Gyere, ülj le közé, és beszélj. Hát szóval az úgy volt, hogy mi Szent Tamáson lakunk, illetve lakunk. Mert a harcok következtében a házunk leégett, apám anyám meghalt. A rokonok magukhoz lettek, de én nem éreztem jól magam náluk. De miért jöttél ide? Meghallottam, hogy a bátyám megszökött a verseci kollégiumból, és beálltam Janics diákon védjei közé. A családból csak ketten maradtunk meg. Hát én is elszöktem, és ide jöttem a bátyámhoz. Hogy hívják a bátyádat? Szepesi Tibornak. Szepesi? Szepesi? Aha, már emlékszem. Itt van a másik csapatnál. Ismerem a fiút. A Jerkovicéi éjszakai kirohanásban igen derekosan kivette a részét. Maga Damjanics tüntette ki a csata után. Tiszté léptette elő. Hívottság, fiú! Hát te meg kisöskös, te meg hogy kerülsz ide? Tábornok úr, tisztelettel jelentem Szepesi Tibor honvédtiszt öccse. Eljött meglátogatni a bátyját. Nem meglátogatni jöttem a bátyámat, hanem itt akarok maradni a katonák között. Itt akarsz maradni a katonák közt? Hát kezedbe tudsz venni egy puskát? El tudod sütni? Gyengék még a karjait hozzá, fiatal vagy te még katonának. Puskával nem tudok bánni, az igaz. Nehéz is az nekem, de biztos a hasznomat tudnák venni. Ne küldjön el, tábornok úr. Van egy ötletem. Hát ide figyelj, kisfiam. Nem bánom, itt maradhatsz. Te leszel a kis dobosunk. A dobot azt elbírod.
kis dobos, az meg mit csinál? Ha elkezdődik a csata, a te dobolásod adja a harc ütemét. A te dobolásod hangjára rohannak támadásra a diákhonvédek. Neked addig kell dobolnod, amíg a harc tart. Igen fontos és szép beosztás. Igen is, tábornok úr. Én leszek a híres harmadik zászló egy kis dobosa. Isten Dániel, köszöntünk kis vitéz. Nagy még a süveg fejedre, hajtsd vissza, úgy megáll. A hűségünk fontos, bár veszít a halál. Kardot kötsz oldaladra, meglátod, megsegít. Itt adok, ne félj, az igaz nem beszít. Halálunk egyszeri halál, múltunk, jövőnk is ránk talál. Csak szóljon adó, üsd vert, kisfiam! Szabadságunkért szól, fogadd el most szavam. A sorsod vezessen, hű úton Dániel, ki magyarnak született, az magyarként múlik el. Halálra ne gondolj, előttünk még a nap. A hűséges holtként, vagy élőként velünk marad. Hozott az Isten Dániel, hívd már a kürt, hát menni kell. Áldjon a hűség, gyermekem! Házáról 300 önkéntes öltötte magára a honvédség egyenruháját, és közülük egyetlen egy sem érte meg világos. Önkéntelenül fölmerült tehát a kérdés, vajon megérte-e egyáltalán? Igen, megérte. Fölszámolták a jobbágyrendben, és nemesi kiváltságukon alapuló feudális rendet, lerakták egy új, gyorsabb polgári fejlődés alapjait. Művészi hajlamú tanulóinkat megihlette ez a csodálatos esemény sorozat. Nagyszerű rajzokat, festményeket készítettek. Most őket kérem arra, jöjjenek ki, mutassák be alkotásukat, és röviden indokolják is meg, miért választották az éppen aktuális témát. Jó
választottuk ezt a témát, mert a Pilvax kávéház nagyon fontos szerepet töltött be a 40-es évek második felében. Fiatal költők, egyetemisták és többek között Petőfi baráti körének találkozó helye volt. Itt ismertették először a 12 pontot és a nemzeti dalt, és 1848. március 15-én innen indult útjára a forradalom vezérkara. Én azért rajtoltam Petőfi Sándort, mert ő volt az 1848. március 15-i pesti forradalom egyik vezető egyénisége. A szabadságharc alatt is sok buzdító verset írt, és ő maga is hősként halt meg, mint több ezer magyar társa. Kossuth Lajos az 1848-49-es forradalom és szabadságharc egyik legkiemelkedőbb alakja. Ő volt az, aki a pozsonyi országgyűlésben elszántan harcolt a jobbágy felszabadításért és a közteherviselésért. Azt a pillanatot örökítettem meg, amikor Kossuth Lajos Pestre érkezik április 14-én. Damjanics Jánost választottam, mert ő iskolánk névadója. 10 évvel ezelőtt, 1989-ben vette fel iskolánk a nevét. Damjanics János a híres szolnoki csata előtt Cibakházán is járt, és a régi rendőrség épületében lakott Kossuth Lajossal és Leningen Westerburg Károllyal együtt. Mi a cibaki csatát örökítettük meg, ami 1849. február 24-én zajlott le, és 126 magyar szabadságharcos életét követelte. Damjanics János Cibakházáról indult Szolnok felszabadítására. A túró emlékművet rajzoltam le, mert ez Tiszazuk és Meszte környék legszebb túl emlékműve, amelyet 1849. február 24-én emeltek, és rajta a felület olvasható. A haza alkotmánya és szabadsága érdekében a Cibakházi csatában 1849. február 24-én elvérzett névtelen hősök dicső emlékére. Azért rajzoltam 48-as zászlót, mert kevesen ismerik nemzeti színeink kialakulásának történetét. Nemzeti zászlón görcsője 1848. A piros, fehér, zöld, a törvényes nemzeti színünk 1848-tól kezdve. Az 1848-49-es szabadságharc. Az 1848-49-es zászlók anyaga rendszerint fehér selyemszövet volt. Rajta a magyar címer. A Habsburg uralom időleges megszakadása korában kialakult a Szent Korona nélküli magyar címer, az úgynevezett Kossuth címer. Néhány 48-as zászlón ez látható. A szabadságharc megindulása korában megjelenik a zászlókon a bal karján gyermekét tartó Mária, de akad olyan is, amelyre első László király arcképét festették. Azért rajzoltam a világosi fegyverletételről, mert ez volt a szabadságharc utolsó eseménye. Miután Kossuth lemondott és a teljhatalmat Görgeire ruházta át, a tábornok 1849. augusztus 13-án világosnál 30 ezer katonájával letette a fegyvert az oroszok előtt. Hatalmas volt az elkeseredés, a csalódottság. Szívfacsaró jelenetek játszottak le. Volt, aki sírt, volt, aki főbe lőtte magát. Poéta lelkületű tanulóink is vannak. Őket is megihlette ez a csodálatos esemény sorozat. Én azt hiszem, hogy az ő nevüket külön is kiemelném. Két verset fogunk meghallgatni. A
Az egyik Gombos Ágnes verse lesz, a másik Teri Petrájé. 1848 tavasza. 1848 tavasza van. Előre hát! E harcban a függetlenséget végleg ki kell vívni. Most nem lehet, nem szabad semmit sem elveszíteni. Ne engedjük a népet keserves sorsába belenyugodni. Nem szabad szolgaságunk éjét végleg égve hagyni. Szólaljon meg az ágyúd öreg, az ellenséget nyomja hát el a halál öreg. Már a rabszolganép is unja, hogy minden látott húz maga után. Az urak is átmentek már sok halálos vitán. Ennek véget kell vetni, a feudalizmus örökre el kell temetni. Ne engedd magyar nemzet, hogy hazád becsületét az ellenség lovára felültessék, inkább legyen szabadság, testvériség és egyetértés. Alamizsna. Jöjj halál, sárka, szürke képed, kaján jégvigyora vár, új áldozatra. Jöjj halál, már a tied vagyok, engem így magaddal, s marcangolj szép, rohadt, dögtépő fogaddal. Jöjj halál, éltem kevés neked, de többet úgy sem kapsz. Végtelen bennőd, de most magad. Jöjj halál, tipor, éges, pusztíts, mi utadba akad. Magyar nemzetünk él, s örökre megmarad. A szabadságharc elbukott, de a harc, a sok áldozat nem volt hiába való. Hősei örök példaként élnek az utódok szívében. Rájuk emlékezem Arany János soraival. Nem hal meg az, ki milliókra költi dús éltekincsét, ám bár napja múlt, hanem lerázván, ami benne földi, egy éltető eszmévé finomul, mely fennmarad, s nőttön nő tiszta fénye, amint időben, térben távozik, melyhez tekint fel az utód erénye, óhajt, remél, hisz és imádkozik. És figyelmet kérdésünk. Tisztelt vendégeink, kedves gyerekek! Tisztelt Kábel TV néző! Szeretném bejelenteni, hogy a Damjanis napok ideje alatt a postaiskolában, a régi postaiskolában lévő kis múzeumunk, helytörténeti gyűjteményünk folyamatosan megtekintik. Kérnék mindenkit, minél többen látogasson meg. A következő bejelenteni valóm az lesz, hogy Tóth Miklósné tanárnéni most fogja megtartani a rajzpályázat értékelését. Kedves gyerekek, most pedig következik a Képek iskolánk életéből című rajzpályázat eredményhirdetése. Bizonyára nagyon várjátok már. A rajzpályázatra 62 rajz érkezett be. Örülök annak, hogy ennyien szerettek rajzolni, és annak is, hogy ilyen változatosan mutattátok be rajzaitokon az iskolánk életét. A 10. helyezett lett Cseh Elizabeth, 4. A osztályos tanuló. Ha itt van, kérem jöjjön ki. A könyvtárban folyó munkát mutatta be rajzán. Gondoltál?
Jaj. A 9. helyezett Petrócki Gabriella, a 4. A-osztályos tanuló, egy osztálykirándulást rajzolt a hegyekbe. Gratulálok. 8. helyezett Sárai Jolán, énekórát rajzolt. Gratulálok, Joli. 7. helyezett Király Marianna, 5. D-osztályos tanuló. Két rajzal is indult, az egyik a tanári szoba, a másik pedig egy óraközi szünetet ábrázolt. Azt hiszem ez az. Gratulálok, Marianna. Tessék. A 6. helyezést Filó Péter, 5. B-osztályos tanuló ért el. A büfét és környékét rajzolta. Gratulálok, Péter. Köszönöm szépen. Az 5. helyezett Lászlófi Zsolt. 6. B-osztályos tanuló. Történelem órát rajzolt. Gratulálok. A 4. helyezést Hegedűs Anikó, 7. B-osztályos tanuló érte el. Jövés-menés az iskola kapujánál. Gratulálok, Anikó. 3. helyezést Deli Petra érte el. Majd nézzétek meg, az egyik német órát ábrázol, a másik pedig szintén egy óraközi szünetet. Izgalmas. A 2. helyezést Galgoszki Lajos, 8. B-osztályos érte el földrajz órával. Gratulálok. És az 1. helyezést Tőgyi János, 8. Biológia órát rajzolt. Az alkotások az iskola folyosóján meglátható. Gratulálok. Mindenki előtte volt az első, nem csak én szerintem. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Itt a művelődési otthonban is nyílik egy kiállítás. Ha hátra tekintek, tetek, a háttérben látható egy nagyon szép festmény kiállítás. Most ennek a megnyitójára kerül sor, Décsi Györgyné részéről. Szeretettel köszöntök mindenkit, két szolnoki művész megnyitójának a kiállításának a megnyitóján. Az egyik Völgyi Sándor elektrografikus, bal oldalon találhatók a művei. Az elektrografikai eljárás egy teljesen újszerű művészeti ág. Gyakorlatilag faros lemezre, égetve vannak pontonként az alkotások. Völgyi Sándor 24 éve gyakorolja ezt a világon egyedülálló technikát, és most már eljutott egy olyan színvonalra, hogy a festményszerűek és fotószerűek az alkotásai. Jelenleg a fesztikörkép kicsinyített mássán dolgozik, ami körülbelül 10-15 méter hosszúságú lesz. A másik szolnoki művész, Krisztián Károly, festőművész, a képei a jobb oldalon láthatók, róla bővebben Hölgy urat kérném, mert hogy pár szóval ismertessen.
Nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit. Köszönöm a Kultúrház igazgatójának, Molnárnénak és a polgármester asszonynak, hogy egy pici örömet remélem a műveimmel szereztem önöknek. Krisztián Károly az Szolnokon élő festőművész, grafikus művész, a jelenlegi művészetnek, tehát a modern stílusnak megfelelően gazda színvilággal rendelkező képeink. Számos nagy sikerű kiállítása volt Budapesten, Miskolcon, Pécset, Debrecenbe és az ország különböző területén művei külföldre is eljutottak, és ezáltal szeretne önöknek örömet szerezni képeivel, műveivel, mindegyik kép megvásárolható. Még azt szeretném elmondani, hogy elnézést kért, amiért nem tudott személyesen megjelenni, egy elfoglaltsága miatt. Köszönöm szíves megértésüket, és legyenek szívesek a vendégkönyvben bejegyezni. Köszönöm szépen! Kísérőik és kedves szülők. A Damjanics napok alkalmából megrendezésre került szavaló versenye, népdal éneklési versenye, sok szeretettel köszöntelek benneteket. Sokan nem először vannak a szobaházán, és remélem, hogy az 5., 6., 7. osztályosok még versenyezni jövőre is eljönnek. Nagyon jó versenyzést kívánok nektek, mielőtt azonban ti megkezdenétek a versek, dalok előadását, szeretném elmondani nektek azt, hogy a Damjanics napokat éljük mi most itt Cibakházán, az iskolások, nevelői, talán egy kicsikét a község lakói is, és már a 4. napban vagyunk, ilyen szempontból. Mögöttünk van egy gyönyörű, napos idővel eltelt gyalogtúra, a Damjanics emléktúra. Mögöttünk van a szegedi 3. zászlóalj katonai fegyveres ruha bemutatója, amely itt volt a művelődési házban. A gyönyörű szép műsor tegnap jó időben, és a mai megnyitó osztályfőnöki óra ma délelőtt itt. Illetve egyúttal a képkiállítás megnyitója. Még egy jó pár nap ilyen következik teli programmal. Egyik ilyen nap a mai a szavaló verseny és a népdal bemutató verseny. Tudom, nagyon-nagyon sok izgalommal készültetek. Mindenki nyertes szeretne lenni. És tudom azt is, hogy izgultak. Ezt az izgalmat engedjétek meg, hogy átvegyem én, aki a mai napot levezeti, és a zsűri tagjai, hagyj izguljanak csak a zsűri tagjai, hogy érdekes lesz-e, hogy kit hoznak ki elsőnek, másodiknak, harmadiknak. Szerintem azzal, hogy meghallgatjuk a remek bemutatótokat, azzal már mindannyian nyert. Szóval, egy szónak is száz a vége, a mai délutáni bemutatót megnyitom. Ambrus Jánosnak hívlak, magyar történelmi és erőszakos tanár vagyok, azt majd kivágják belőle. Engedjétek meg, hogy bemutassam a zsűri tagjait. Két műsorszám, kettő kategóriába folyik a verseny, 5., 6., illetve 7., 8. osztályban. A zsűri tagjai, tehát a szavaló versenynél. Dr. Kertész Dénesné, tanárnéni. Gunda Lászlóné tanárnén. Petrus
Ásné Kozika néni. Bozsáné Demény Ilona tanárnak. Megvan is Jézusné Katika tanárnak. A verseny zsűriének az elnöke Molnárné Fekete Irén a művelő. Az ének népdal éneklési verseny zsűriének a tagjai Varga Tamás Kártaló. A zsűri elnöke Asztalosné Kocsis Erika. Még két szót és a tiétek. A terem. Az első 20 tanuló, majd a megnyitó után lehetséges kifáradni a kis terembe, ott kezdik a megadott sorrend szerint. Engem szígyatok, én állítottam össze a sorrendet. És amikor a műsor számának vége, itt legyen szíves lejönni, és így folyamat helyet foglalni, és így folyamatosan. Az első 20 tanuló, az pedig nem bizonyára tudjátok már, a következő. Maradjatok még. Király Marian, Sági Adrien, Szűcs Judit, Mocsi László, Herbáj Kata, Biacsi Ágnes, Kollár Nikolett, Szécsi Orsolya, Bátori Katalin, Szeres Szandra, Sárai Jolán, Hegedűs Anikó, Ember Piroska, Sápi Anett, Beke Péter, Tóth László, Deli Petra, Zsámba László, Tóri Nikolett, Király Marian. Még egy pillanat. Most kérdezem meg, hogy van egy olyan verseny, aki esetleg nem jelentkezett előzőleg, de most itt van. Mert ő van. Akkor megkérem az állattalan felolvasó tanulókat, szíveskedjenek, kipáradni, és megkérjék a szemesen Thank you.
mondja meg a szúnyám, elszaladok tőle, azért a kis malacot ellopom előle. Megfolyom a furuját, leng a széket szélen, hallod te anyakám, hálót anya végen. Hallom, kedves anyakám, nem tehetek róla, gyönyörű szép szabadra nem mehetek róla. Gyűrik a láz, mint föszél, gyűrök káposztával, mivel rátott a leáhas a szalonnával. Nem kell nékem a kanál, csak a felesége, annak sem más egyebe, csak a két szép szeme. Kis kecelányom, fehérbe vagyon, fehér a rózsa kezébe vagyon. Mondom, fordulj ide, mákám asszony, mondom, fordulj ide, mákám asszony. Cifrusi ment a kajtai rózsa, elmenik bárba, ha szép lány volna. Mondom, fordulj ide, mákám asszony, mondom, fordulj ide, mákám asszony. Föl vitézek a csatára, a Szent Szabadság voltal mára. Édes hazákért hősi vérünk, ontjuk, hullatjuk, nagy bátran ígérünk. Föl látjátok lobogómat, indulj utánom lobogóhad. Zendőrg az ágyú csatog akad, ez lelkesíti csatára a magyar. Híres Komárom be van véve, Klapka György a fővezére, büszkél kiáll a csatatére, hajrá huszárok utána előre. Oh, God.
csillag lefelé. Az én kedves galambom most megye hazafelé. Lábán van a csizmájom, magos szárú kis csizma. Rásütött a hajna csillag sugara, amerre még édes rózsám kíván. Hogy előtte darít is piros rózsává váljon, az öt hű is előtted édes almát teremjen, a te szíved soha el ne feledjen. Mintha vén kopasz fejével most is itt eljárna. Kopasz volt az Isten adta, nem teltek róla. Én legény volt, ifjúsága régen elvilla. Elhergadtak virágai, egy maradt meg éppen, egy nagy bazsarózsa nyílott az Orra hegyében. Talán minden reggel újra kivirult az Orra. Nem csoda, hisz gondosan táplálgatt a borral. Már hiába, ez olyan különös kánta volt, hogy nem szívelt egyebet, mint pincei harmatot. Ez alatt az Orr alatt egy nagy bajusz átcsorga. Egyik rúdja égbe készül, másikra a porba. Bajsza alatt szája volt, szájában pipája, apátnak is beillett volt köpcsössze porkája. Zrínyét még valamikor Árpád idejében készítették, semmi szín sem volt már a színében. Gombok voltak akkorák rajt, mint egy-egy kogányfej. Használták is tán a török hadba buzogányhelyt. Mindenféle zsinórral úgy ki volt kanyargatva, hogy a mennydörgős menkő is eltévedett rajta. A szabó jó szűkecskére szabta a nadrágot, de azért egy kicsit mégis pötyögésen állott. Hosszan bajlódtam tám vele, de megérdemelte, mert szörnyen jó ember volt az Isten teremtette. Olyan jó tanító volt ő, amilyen csak kellett, esztendőn át asztal alatt hevertek a könyvek. A leckémből félbetűt sem tudtam felmondáskor, azzal vígasztam. Se baj, megtanulom máskor. Ki is mutattam iránt a jó szívűségemet, védtem neki ajándékot, mikor csak lehetett. Lelopkodtam sószát, kolbászt, saját kéményéből. Ez volt ajándékom, s ő még meg is hívt vendégül. Isten vedd rózsám, magad marad.
Zörög a kocsi, pattog a jancsi, talán értenének, ja, édes anyám, szerelmes rajtad, de hamar elvisznek. Megrakják a tüzet, mégis elaluszik, nincs az a szerelem, aki el nem múlik. Ragd meg, babám, ragd meg, lobogó tüzedet, hadd melegítsen meg. Szól a kapukkadár, talán megvillad már, Isten veled, Rózsám, magad marad ki már. Juhász Gyula, himnusz az emberhez. Az emberhez tár himnusztom ma. Hittel, hat harsogon dalom. Nagy ismeretlenek helyében, datos fejem, meghajtva milyen, ezt ismerőst magasztalom. Tudjátok-e, hogy mi az ember? A kor és a végtelepia. Isten teremtő csodaszerű. Hitvány behel, vasvécek ellen, viaskodó halvilla. Nézzétek, izzadtal mezőkön, sarcol, röpül élete. Nap égeti, tüske marja, tépázza ég és földi halja. Csókolják fény és fellege. Nézzétek, napba töltetően mind égi büszke kupolát. Égbe lendül lelke, karja, kőhomloka, ércakarata, magosba még beszállt tovább. Ó, ember, én hiszek te benne. Ó, ember, mint szeretlek én, te nyomorúságos, hatalmas, te végzetes, te diadalmas, utód az Isten örökké. Legyen már a hold a csillag lefelé, az én kedves galambom most megyen hazafelé. Lábában a csizmája, maga szárú kis csizma, rásütött a hajnalcsillag sugara. A merem így édes rózsám kívánom, hogy előtted a rét is piros rózsává váljon. Az ötfű is előtted édes almát teremjen, a te szíved soha el ne feledjen. Jól van dolga a mostani huszárnak, nem kell színnel kaszáljon a lovának, mert a szín a porcióba van kötve, de van kötve. Gyere, rózsám, te daluva mellébe, édesanyám, ki a huszárba én nem, kinyergeli föl a lovat, ha én nem. Fölnyergelem aranyszűrő lovamat, lovamat, de lovamat, lerúgatom véle a csillagokat. Édes rózsám, szívem kedvese, hallott hív az ének, csengő bongó szól a vízzene, ha táncolja féle. Jöjj, jöjj, jöjj ide, édes párom, nóták hangjom a messze szájon, oly szép így ez az élet. Jöjj, jöjj, jöjj ide, édes párom, nóták hangjom a messze szájon, oly szép így ez az élet. Cimbalom, de vígan felketi búga, bőgő húja. Nézd a másik kedvet, ad neki cifra a sípján fújva. Erre fáradt, száncos lábad, látom most csuda szívből járod, mindig
kell színát kaszáljon a lovának, mert a szín a porcióba van kötve, de van kötve. Gyere, rúzsám, tedd a lovam elébe, édesanyám, ki a huszár, ha én nem? Ki nyergeli fel a lovat, ha én nem? Fölnyergelem aranyszörű lovamat, lovamat, de lovamat, lerúgatom vére a csillagokat. Kocsi szekér, kocsi szám, még a télen libi-libi-lim, lom-lom, szati-bombon leszek lány. Jövő télen, ha élek, férhez megyek, libi-libi-lim, lom-lom, szati-bombon, ha élek. Ha nem vesznek, maradok otthon is, libi-libi-lim, lom-lom, szati-bombon, lakhatok. Édes rózsám, szívem, kedves, hallod, hív az ének, csengő bongon szól, amíg színe vagy táncolja tényleg. Jöjj, ó, jöjj, de édes párom, nótánk hangja ma messze szálljon, ó, szép így ez az élet. Jöjj, ó, jöjj, de édes párom, nótánk hangja ma messze szálljon, ó, szép így ez az élet. Cimbalmunk, de vígan fenketi funga, bőgő húrja. Nézd a másik kedvet, ad neki cifrás ígyját húrva. Ellen fárad a tászos lábad, látom most csak a szívből járom, mindig újra meg újra. Ellen fárad a tászos lábad, látom most csak a szívből járom, mindig újra meg újra. Péter, kifogyott a padláson a jó kolbász étel? Raksz-e kérre két pár ököt, s fogd be négy zsák lisztet, eredj velük a malomba, s hoztok annyit visznek. Raksz-e kérre két pár ököt, s befogtam a négy zsák lisztet, s tűnte borsz a csára. Ó, igaz, mint hogy a nevem pokolugró sára. Vagy molnár ül a parton, s mint a szerzár útipár. Ráköszönök, szép jó estét fényes délben senki pár. A minap még itt elláttam, hová lett a malma? Egy-kettőre megkerítsem, érve a vagy hajba. Indulnék, de jön a malom szembe, hát ótrészek s azt rikoldja. Így se vagyok, megyek és eprészek. Úgy elszaladt, hagyott húnyom kecskebukát vetve, mintha várna az oldalban eprészni a medve. Én sem voltam lusta, hátára szóltam, fölzabláztam, kantároztam, aztán ködelültem ködikáron elnagartunk, úgyhogy megtértünk este, polimolnál kipárt még, s a csillagokat leste. Az ám, de a képár ötöl, s hová lettem nincsák is. Elmentek volt megpörögni lent a patak vízben, arra úszott épp egy apró szivárványos öklet, s bendőjében eltűnt a liszt, s apám képpár öklet. A molnának fájt a fog egy kis szekér húsra, most a nyomban leütötte, aztán meg is nyúzta, nyásra húzta, megsütötte. Istenesen beven, mondta is, hogy nem tudok még ilyen külön szekeret. Mit tehettem, hazamentem? Édesapám várt már. Hát te fiam ugyan biza, hol a súlyba jártál? Elmeséltem, hogy volt, s mint volt. Ő meg úgy nevetett, s úgy megdicsért, hogy majd letéptek két felül a fiamnak. Kocsi szekér, kocsi szár, még a télen libi-libi-lim, lom-lom, szati-bom-bom leszek lány. Jövő télen, ha élek, férhez menjek, libi-libi-lim, lom-lom, szati-bom-bom, ha élek. Ha nem vesznek, maradok otthon is, libi-libi-lim, lom-lom, szati-bom-bom.
mikor én kisfiú voltam, kislovon nem lovakoltam. Nem volt nékem vonni lovam, pedig de szép mikor rohan. Vonni lovam, sose vétem, kis biciklén se repültem. Nem volt fényes kerékpárom, pedig de jó rajta nyáron. Nem volt nékem meséskönyvem, nem volt csak iskolás könyvem, pedig de jó otthon este, lapozni, ábrát kereste. Soha se volt kifra kockám, kis kastélyom meg tornyokám, kis hajón meg kis vasutam. Én utazni sose tudtam. Én nem kaptam kardot, csákót, sárga részből messzilátót. Sose vittek hippodromba. Jó, hogy lyukas volt a pontba. Hazapontba szétment végem. Elmúlt az én gyermekségem. Én már régen felserdültem. A nagyok közé kerültem. Én játékot már nem kérek. A sok gondtól rá se érek. De meghalok. Én is egyszer. A mennyországba megyek fel. Kiállok majd a tejútra. Arra visz az Isten útja. Az ujjamat majd felnyújtom. Ha elsétál a tejúton. Észrevesz az Isten engem. Megszólalok a nagy csendben. Kérem, én még nem játszottam. Játszani szeretnék mostan. Megfogja majd a kezemet. Angyalom közt maga vegye. Szegény gyerek otthonába. Menjél gyerek szobába. Megkapom ott kardom, csákom, sárga részből messzilátom. Képes könyvem, cifrakockám. Lesz kastélyom, meg tornyocskám. Ami nem volt, lesz a tócskám. Kis vasutam, meg hajócskám. Élvezem majd minden reggel. A többi szegény gyerekkel. Hogyha kedvem abba tegyük, ponnilovan megnyerdelik. Kis biciklim elő hozzá. Úgy járok a mezőn hozzá. Jégmezőben, alkonyatban, szép pillangót fogok ottan. Ujjamon lesz aranyfora. Lenutasom róla soha. Salam, salam, I'm also a jutrelam. Salam, salam.
fenn szól a 38-as banda. Murenári bakák masíroznak rajta, masíroznak idegen országba, Bosnyákország széles határába. Jaj Istenem, hogy kell ott megszokni, hogy kell azt a bosnyákjány szeretni, ha ölelem karjaim elhajnak, a csókolom könnyeim hullanak. Minek vagyják nékem a gyors ruhát, mikor a nevem katonának írja, ha megvágnak, jó lesz a sebemre, ha meghalok, eltemetnek benne. Yeah.
apja, meg annak az anyósa, apósa. Ebbél kutya fél, míg az ipamna pamér. Ebbél kutya fél, míg az ipamna pamér. Szép vagyok én, csak a szemem fekete, fekete. Nem vagyok én az erdőben remelte, remelte. Ebbél kutya fél, míg az ipamna pamér. Ebbél kutya fél, míg az ipamna pamér. Szomszéd asszony pirosban a leánya, leánya, annak vagyok szeretője, babája, babája. Ebbél kutya fél, míg az ipamna pamér. Ebbél kutya fél, míg az ipamna pamér. Huszár gyerek, szereti a táncot. Az oldalán csörgeti a kartot. Ha csörgesse, bengyel sarkantyúja. Kossuth Lajos felbontja, a muzsikát a tója. Falu végén, szépen muzsikál. Oda hívnak engemet is, magyar katonának. Be is állok a verbúba, ha már verbúválna. Elmegyek a pajtásimmal, vitézre grútának. Szép a huszár, szép a huszár, felül a lóvára. Arany mente a vállára, kard az oldalára. Virágcsokor a csápóján, úgy megy a csatába. Ne sír rózsám, megkérek, míg a szabad hazába. És hamis. Hadd mondok erről egy mosolygó, csiklandó bókát magam is. Dalom sajkája hős lovakkor romantikus vizérein, sok furcsa módi járta akkor, acélból volt a viszont a drága nőimeznek sok titkát, bájos holmikat, miket ma csipkékkel hímeznek, vasöbb pótolta és lakat. Finom kiskor volt, és e korban élt egy kedves nyúlánk legény, legnyalkább az apródi sorban, de jaj, beteg vala szegény. Azon kapták őt éről élre az alabárdos bakterek, hogy egyre a kastélyekére mászkál szegény kóros gyerek. Megtörtént néha, hogy lepottyan, s majd szétzúzta a meredék, de a fiúnak meg se kottyan, megint mászott, ha jött az ég. Hát összeültek a tudósok, s tűnődtek, ez hogy is lehet, és lévén tudományuk jó sok, meg is fejték az esetet. Szavok méltó egy díszes darra, mert bölcsességgel tele volt. Azért megy az apród a falra, mert vonza őt a telehold. Nos, bölcsesség zsírjában úszott e döntés, csak baj valamég, hogy a fiú akkor is kúszott, ha nem volt holdas fenn az ég. A legfőbb bölcset ez gyötörte, és aludni se hagyta őt, s fejét, amely főt, egyre törte, és amit törte, egyre főt. Kiment éjjel a kertbe, s hát ott, amint szemét felemelé, íme pont a fiúra látott, mászott ma javában fölfelé. S fönt az erkély korlátja mellett egy lánynak ível termete. Ő volt a várú szőke molett ringó csípőjű gyermeke. Oly teljes volt, olyan igéző, sejtelmesen vonzó kerek, hogy majdnem a bölcs kerti néző is kúszott már, mint a gyerek. S vígan dörmögte, éljen, éljen, hát mégiscsak holdkórja volt, mert nem fontos, hogy pont az égen kerestessék a teli holt. Thank you.
Gyermekek! Kiált rá egy édesapja. Hát ki van a háznál, hogy
fajba kaptok? Hát az anyja lát is. Vitézhári bácsi, egy sem látja. Mindjárt Falolát és bácsit. Dippunk-pattunk. A kis gulfik rendre jöttek. Vasmalkomba pompás Falolát ütöttek. Én pedig benyújtam cifra tarsolyomba, és egy-egy rajcárkát vettem a barátomba. Nem, barátom, ezt nem engedem neked meg, szólott a király. Pénz nem való gyermeknek. Pénzre több szükséged van neked? Pénzem. Mi a markomat már tömve, tudva érzem. Tal lév az angyalát, mégpedig Lázsiát is. Hely, hogy elfogyálok, ezért ne sok más. De azért az Isten tartsa meg királyom, sose lesz nekem több olyan jó barátom. Csoda szép és csoda jó, hitható,
és csukható, gomb, és gömb, és gyöngy, gyűrű. Hűvös kocsi és gyertyalára, színes árnyék, ördöglámpa. Játszom ennem életemmel, búvocskázom minden árnyal, a padlással, a szobákkal, a fénnyel megy dobaszárnyal, s a tükörrel fényt hajítok a homoknak, a bokornak, s a nap óriás aranypénzt hirtelen ölembe roskad. Játszom két színes szememmel, a két kedves pici kézzel, játszom-játszó önmagammal, a kisgyermek is játékszer. Játszom én, és táncolok. Látszom én, mint sok dolog. Látszom fénybe és tükörbe. Játszom egyre körbe-körbe. Játszom én, és néha este fölkelek. És játszom, hogy akik alusznak, gyerekek. Kedves vendégeim, kedves szereplők! Hamarosan szünet következik. Egy-két bejelentem való volna a következő. Akik eddig már szerepeltek, nagyon izgultak. Most már tényleg jön a mindig több-több nagyon jó műsorszám következik, tehát tényleg ne izguljatok. 15 perc szünet következik, előtte azonban bejelenteni valóban annyi, hogy elnézést kérek azoktól, akiknek a nevét esetleg nem jól írtuk. Közös hiba, ottani nevelő, illetve én. Mondjuk én vagyok a hibás, elnézést kérek. Majd a másik lapon már, ha sorra kerül a neveírása, biztosan jól fogok írni. A vendég tanulókat, szereplőket abba a kis terembe kérem, egy kis uzsonnával kínáljuk őket. A zsűri tagjai és a kísérő nevelőket pedig kérem, hogy fáradjanak be az irodába egy kis kávéra. Köszönöm szépen! Most ne sírjon.
Kossuth Lajos táborában két szálma jó ránna, egy szép barna magyar huszár, sejlőbe karéjozza. Ne karéjozz magyar huszár, mert leesel róla, nincsen itt a te édesanyád, sej, aki megsíratna. Ne sírasson engem senki, jól vagyok tanítva, sem lépítbe, de sem vágtába, sejre nem esek róla. Mert a pucár a nyerekbe bele van teremtve, mint a rozmaring a jó földbe, sejbe legyökerezve. Sarkon van egy tégség, jó kenyeret, nagy dicsőség. Miért verset írja róla, változás van tegnap óta. Mit gondoltok, mit gondolt a ravaszték? Hogy neki a harna kenyér semmiség. Előhívta feleségét. Ide figyelj, asszonyság! Most a tésztát az egészet dagazd át! Tegyél bele ételfestő kékfestéket! Másként várjuk ezután a sok vendéget. Kék a cégér, a szakajtó, az egérjük, s minden ajtó. A szobában csupa kék szék. Oda könyvek ez van írva, persze kékkel felmázolva. Ibolj a kékség, pékség. Megjött már az első vendég, hogy kenyerét megcsorálja. Kenyérhaját fel nem várta. Kért volna ő barnát, régi, de az bizony, jöttek velük egyre másra, Ázsiába. Kék könnyeket sírt a kék, kövér kis pék feleség. Férj uram, édes kék pék, senkinek sem kell a kékség. Zsemle, perec, kifli, kenyér, kéken másnak semmit sem ér. Süssük azt a barnát, régi, hogyha egyszer azt kell néki, aki józan, okos ember, bölcsen hallgat a jó szóra. S láss csodát virradóra, tűz vattog a kemencében, barna kenyér sűr, mint régen. S fenn a polcon, gyereke, minden, minden nevetett. Itt a sarkon van egy tégség, jó kenyeren a dicsőség. Ismerem az öreg téket, vasárnap az udvarára visz egy széket, felnéz némán, fel az égre, fel a csodás égi kékre. Sóhajtozik nagyokat, a régi vágya megmaradt. Nézd, a felhők olyanok, zsemle, kifli alakok, mert fenn a nap büszke pásztor, bárány felhő terel, számol. Közben bármit megtehet, ő süthet kék kenyeret. Kossuth Lajos, Kossuth Lajos, Debrecenből elindult. Alováról, alováról, a részpatkó mind lehult. Hajtsd meg, kocsis, ezt a lovat hadd fusson, én utánam, szegény Magyarország, soha többet ne sírjon. Hajtsd meg, kocsis, ezt a lovat hadd fusson, én utánam, szegény Magyarország, soha többet ne sírjon. Menyecske, menyecske, megmondám ez este, ne menj ki cserjésbe, ne menj ki cserjésbe, mert megmar a kígyó szerelem képébe. Mert megmar a kígyó szerelem képébe.
téged hordozlak útamban, téged ölellek ágyban.
valahányszor felkelek, szerelmed az éneket. Együtt besokszor feküdtünk, bár soha meg nem esküdtünk. Az éjjel is, csak megint sem, együtt háltunk, ugye kincsem? Ó, a szívünk szerelmének, kizálogi születének, s ott ülnének hosszú sorral, a kuckóban teli borral. Hát csak a feleségemmel téged cserélhetnélek fel, hogy fiakat, leányokat szülnél, apró kulacsokat. Zsanám meg kulacsá válnak, borral mindig színig állnak, az ő bőre úgyis csikó, beleférne négy otakó. De jaj, engem ide tova, elvisz a Szent Mihály lova, szerelmed megemész végre, és te maradsz özvetségre. Keserves sors, adjatok bort, lakjuk előre a tort, ami menne más kutyába, jobb megy a magunk torkába. Akadtam még egy bankóra, kit szálltam szemborítóra, de vaksákon ki már nem fél. Mérek annak a szemfedél? Kincsen, violám, rubintom, itt az utolsó forintom, érted adom ezt is tugám, csak szádhoz érhessen a szám. Ó, csókollak, ó, ölellek, míg moccanok, míg lehellek, testet tegyék holtestemhez, és ezt az írás fejemhez. Utas, köszönj rám egy fint bort, itt látsz nyugodni egy jámbort, kedves élete párjával, csikóbőrös kulacsával. Édes rózsám, szívem, kedvese hallott hív az ének, csengőn, bongón szól a vízzene, hadd táncoljak vélek. Jöjj, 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 de édes párom, lótár hangja ma messze szálljon, oly szép így ez az élet. Jöjj, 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 de édes párom, lótár hangja ma messze szálljon, oly szép így ez az élet. Cimbalmunk, de vígan pengeti búga, bőgő húrja. Nézd a másik kedvet, ad neki cifra, sípját fújva. El nem fárad a táncos lábad, látom most tör a szívből járod, mindig újra meg újra. El nem fárad a táncos lábad, látom most tör a szívből járod, mindig újra meg újra. Gábor áró rézágyúja fel van virágozva. Indulnak már a tűzérek messze a határa. Nehéz a rézágyú, felszántja a hegyet, völgyet. Édes rózsám, a hazáért el kell válnom tőled. Véres a föld, magyar tüzér, vére folyik rajta. Csak még egyszer gondolj vissza szép magyar hazádra. Anyám, te jó lélek, találkozom-e még véled, holnap után messze földre hosszú útra kélek. Edő, edő, de magas a teteje.
tőve nincsen. Én is herborúzom, mert szeretőm nincsen. Én is herborúzom, mert szeretőm nincsen. Kerek a lomban a fák, még lomban a szánték. Bár bőrhelyével befogta az októberi rozsda. A szív kívül, a szánték is. Becsukod az ablakot, mert kiül a szoba. Tegnap még dobogott, és többé már soha. Kivirágzik a temető ezen az órán. A lombot majd lemarja november szélviharja, mint a tüdő lombjait a rák. Hamis hangon ripoltanak a gyásztrombiták, és röhög az alvilág ezen az órán. Hogy remegett a napsugarakban a kimondhatatlan. Miért nem voltál utána? Nyár volt. Őszi eső jön az asszályra. Kár volt.
is olyan, mint a kártya, hogy visszadobod a lapot, mert rosszul osztatod, de a Jokert azt megtartod egy másik kombinációra? Új osztást kérsz? No csak, tám megkapod. Bolond az eldobott lapjaidban bújkált a lehetőség. Akárki is nyithatod. Nem baj már, ha kihűl. Mert ez az az óra, lemondtál róla. Kire fog jutni? Ez a te kis napod többé sose süt ki. Ott foszlik szép, kívül az eső alatt, ezen az órán. És most majd mi lesz? Olyan föld alatti nap, felsugárszik még velük. És te mit csinálsz itt egyedül? Így jár, ha borod van. Még téged is megnemez az, ami kimutatottan. Then you will come.
gyermekkel játszik égi tünetét. Istenségnek látszó, csak a ma remény. Ki teremt magának a boldogtalan, s mint védangyalának bókor untalan. Sírmaszáddal mit kecsegtetsz? Miért nevetsz felém? Kétes kedvet miért csepegtetsz még most is belém? Csak maradj magadnak, bíztatom halál. Hittem szép szavadnak, mégis megcsalál. Kertem nárkiszokkal végig ültetik, csörgépatakokkal fáim éltetik. Rám ezer virággal szólt el a tavasz, s égi boldogsággal fűszerezted azt. Gondolatim minden reggel, mint a fürgemény, repkedtek a kis mereggel rózsáim felé. Egy hiát esméltem örömének még, léla szívét kértem, s megadázik. Jaj, de friss rózsáim elhervadtanak, forrási, zöld fáim kiszáradtanak. Tavaszom, végságom, téli búra vár, régi jó világom méltatlanra fáj. Ó, csak lillát hagytad volna, csak magát nekem, most panaszra nem hajolna gyászos énekem. Karja közt a búkat elfelejteném, s a gyöngykoszorúkat nem üríteném. Hagyj el, úr, reménység, hagyj el engemet, mert az a kevésség úgyis eltemett. Érzem, e kétségbe volt erőm elhájt, fáradt lelked égve, testem földbe vágy. Nékem már a rét hímetlen, a mező kisült, az engőliget kietlen, a nap éredőt. Bájuló lát, trillák, tarka képzetek. Kert, reménység, lélek, Isten véletek. Ablakomba, ablakomba, besütött a holdvilág. Aki kettőt, hármat szeret, szó sincs arra jó világ. Lám, én csak egyet szeretek, mégis de sokat szenvedek.
a pesti elefántot. Festett egy tárképet, színeset és szépet a nagy elefánt, és maga is elképet. Ügyesen vigyázva, húzta, kaparázta, még sose volt ilyen jól sikerült fászta. Ezt láthatja bárki, nem győzte kivárni. Rohant a csapatot összetrombitálni. Előbb még hadd lássa, minden értő társa, azután mehet a kék a kiállításra. Jönnek is, hogy lássák, van-e még ügyesség a nagy elefántban? Mit mutat a festék? Ez aztán a stílus, szól a krokodílus. No de mondd csak komám, hol van itt a Nílus? Hű, micsoda móka, tapsikol a fóka. Ám a tó meg a jég, még hiányzik róla. Nem is az a gondot, véli a vakondot. Zöldséges kert nélkül kopárak a dombok. Röf, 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 elébb még kéne egy kis moslék, tódítják a disznók. Ilyen az okos nép. Mind jól beleszántott, csak a fele bántott. Meg is tudták győzni így az elefántot, aki hát eképpen sorba vette szépen, kinek mi hiányzott ott azon a képen. Festett Nílust át a hátán a jégtábla, a partját zöldséges kert, ezt jól kitalálta. Kent rá, mikor végzett, moslékot és mézet, hát ha a medvék is egyszer ide néznek. Amit csak kívántok, mindent megtaláltok, üzente a festő, s jöttek a barátok. Borzalmas, ezt tette, pedig de jól kezd. Látszik már szegényen, hogy eszét vesztette? Nehogy ez a pársor valakinek ártson, meg is tartom magamnak, én is a tanácsom. Huszár gyerek,
szerelmesebb haja, ha félre csapom a kalapom haja, ha pengős csizmám összeverem haja, ha táncra lábam egyengetem a világot, kinevetem haja, ha este jött a parancsolat számunkra, indulni kell magyar fiak a harcba. Sírtam, mint az ápor eső, hogy tőled búcsúzni késő galambot. Korán reggel megütötték a tornyot, s kiadták a kemény parancsolatot. Indulni kell a csatába, csókot se adtam szép szádra, galambom. Ha az Isten visszahoz majd még egyszer, megkérdezem, mit fogadtál ezerszer, hogy mindaddig híven maradsz, míg tart itt Erdélyben a harc. Gutnerrel, ha meghalok, vagy a csatán elesek, itt a tábor választ egymást helyettem, hullas értem egy pár könnyet, talán megérdemlem tőled galambom. Hullas értem egy pár könnyet, talán megérdemlem tőled galambom. Tetőző számból, szülőtől van. Itt születtem én ezen a tájon, az alföldi szép nagy jóságon. Ez a város születésem helye, mintha dalkám dalára mondtam. Most is hallom-e dalt, elhangzott bár. Cserebogár, sárga cserebogár. Úgy mentem el innen, mint kisgyermek, és mint meglett ember, úgy jöttem meg. Hely azóta 20 esztendő telt el, megrakodva búval és örömmel. 20 esztendő, az idő hogy lejár, cserebogár, sárga cserebogár. Hol vagytok ti régi játszótársak? Közületek csak egyet is lássak. Foglaltok helyet itt mellettem, hadd felejtsem el, hogy férfi lettem, hogy vállamon 25 év van már. Cserebogár, sárga cserebogár. Mit nyugtalan madár az ágakon, helyről helyre röpköd gondolatom. Szedegeti a sok szép emléket, mint a mi, a virágról a mézet. Minden régi kedves helyedbe jár, cserebogár, sárga cserebogár. Gyermek vagyok, gyermek lettem újra, lovagolok fűzfa sípot fújva, lovagolok szilaj nádkaripán. Vájúhoz még lovam inni kíván, megitattam, gyi lovam, gyi betyár. Cserebogár, sárga cserebogár. Megkondul az esteri harangszó, kifáradt már a lovas és a ló. Hazamegyek, ölébe lesz dajkán, az altató nóta hangzik ajkán. Hallgatom, s félelmetlen vagyok már. Cserebogár, sárga cserebogár. Now.
támadó káromkodik, három bojtár jogor tiszik. András nap után az idő, sűrűn ködöl már a fellő. Csirálkoznak a bárányok, elfogyott a takarmányok. Amott egy kis patak mellett, három juhom hatott ellett. Van már juhom, van bárányom, van szeretőm tizenhárom. Ahol kölyök volt, még nagy hideg közkanyarok, s égbe nyújtják homlokuk a felnőtt kismás havasok. S havasok oldalában sűrűn még a rengeteg. Élt egy medve, úgy hívták, hogy Édinburgunk Benedek. Lépes mézet nyalt egész nap, szagolta a virágot, szerette a hegyet erdőt, s a nagy kerek világot. Boldog volt és gondtalan volt, tudta róla hét határ, hanem a nagy boldogságot, mit a vadás, mint a már. Mind gyakrabban nyomta hasmát, zöld sejem felsütött, s akár egy cső kapuja, akkor átadásított. Mindenem van, ami csak kell, mála, bükmak, méz, efe, derékajnak puha pázsi, hazálom leteper, megosztani ezt a sok jót, jaj, kivel is tudhatom? Boldog vagyok, de mi haszna, ha megöl az unalom? Így keserget Benci Macu, társtalanul egyedül, várva, hogy a nagy magány csak úr magától elrepül. Sóhajtozott, végre egy jó izgalmas kis kalandér, ekkor tűnt fel háza táján, Makulvényi Kalambér. Jó szerencsét, Benci Mackó! Na, hogy ittek a kutyek? Hát, köszönöm, elég rosszul, de nem mond meg senkinek. Szúrja meg a lódarás, csak nincs valami bánatod. Minek kérdett egy komán, szem magad is láthatod. Sose ne halljak mézet többé, hogy haláltok valamit? No hát, éppen ez a baj, hogy nem vagyok csak magam mi. Tágas barlang a lakásom, hegy és föld az udvarom, de megöl az egyedül lét. A roppant unalom. Hát, ne engedd, hogy megöljön, azt a huncsa. Megmondom, én neked egyből, hogy a bajom mi segít. Látom, van időben, tágos lakhely elesik, nem hiányzik neked semmi más, csak egy csinos feleség. Szeget ütött Benci Mackó, fejébe a gondolat, lát az asszony előzni az unalmas gondokat. Lelki szemmel látta már is, hogy a neje mosogat, miközben ő fakanállal neveli a bocsokat. Kapta magát, tehát gyorsan, ünneplőbe öltözött, valambér valfülébe, ilyenképpen dömbölt. Elmegyek a nagy erdőbe, feleséget keresek, hogy ne legyen a nevem másképp, Édinburgunk Benedek, addig is a barlangomat albérletbe rákírom, s ha találok egy ügyes lány, te leszel a nászlagom. Ment, amerre sűrű volt az írdatlan nagy rengeteg, ment háztűz nézni Édinburgunk Benedek, egyenesen úgy bozontott barlangáshoz battatott, mert az ajtó zárva lehette, megverte az ablakot. Jó szerencsét, Balna bátya, feleséget keresek. No hát akkor kerülj bejjebb, édes fiam Benedek. Kerülök, ha akarít egy szép eladó hajadok. Gyere nézd meg bent a házban, ne csipulj az ablakot. Bement Benci, s még a szó is ráfordult a torkára. Olyan csoda medvelány volt, bársad fülű borbára. Szája széles, talpa tányér, kerek pirít a mocsok. Dörmögését visszhangozták, kellemen havasok. Körmehegyes, foga éles, töltve tölt a termete, bizonyosan születik majd 9 vagy 10 gyermeke. Fogaj! Szőre sejmes, vörökfényes, szemébe se kancsoli, Benci egyet nyers, így szól, megkérem a mancsoli. Így tartották meg a híres nevezetes esküvőt, ahol Bori Benedeknek új szerelmet esküdött. Mondhatni, a mai napig boldogok. Házuk táján vízi valahol hancúroznak a bocsok. Bori főzett is családnak, s hogy gyertek mosogat, Benci pedig pakanállal neveli a bocsokat. Hogyha nagyra nőnek, mind a hányan legyenek, derék medvék, mint az apjuk, így gondolkunk mellett. Yeah.
Gyanítják ennek az éjszakának a titkát, mert ez nagyon fontos.
most a fákon. És a világ beszél a csodáról, papok papolnak bátorságról. Az államférfi parentálja, megáldja a szentséges pápa. És minden rendű népek, rendek kérdik, hogy ez mi végre kellett. Miért nem pusztult ki, ahogy kérték? Miért nem vált a csendben a végét? Miért, hogy meghasadt az ég volt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. Hát nem érti meg ezt, az a sok ember? Mi áradt itt meg, mint a tenger? Miért remegtek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csendben. De most sokan kérdik, egyre többen kérdik hebegve, mert végképp nem értik. Ők, akik örökségbe kapták, ilyen nagy dolog a szabadság. Angyal, vidd meg a hét az égről, mindig új élet lesz a vérből. Találkoztak ők már néhányszor, a gyermek, a szamár, a pásztor, az alomban, a jászol mellett. Ha az élet, a elevet felve. A csodát most is ők vigyázzák, leheletükkel ágyos tanzsát. Mert csillag ég, hasad a hajnal. Mondd meg neki, mondd meg az angyal. Ez a kislány van a kislány sajtát, most hallgat az erdő, hallgat, hogy
mikor legutóbb jártam itt? Nyár nyitogatta pipacsait. A nyár nyitogatta, temette az ősz. És volt, aki veszte, és nincs, aki őz. Lombnak, virágnak nyoma sehol. Fekete csontváz, a fa, a bokor, s halotti csíke a díszük is. Az a töréken, tündéri dísz, mit rájuk akadt éjszaka, fehér kezével az uszmara. Alszik a hóban a hegy, a völgy, hallgat az erdő, hallgat a föld. Egyszerre mégis rezzen a táj, hármat fütyül egy kis madár, háromszor hármat lüktet a dala, vígan, szaporán, mint éles fuvola. Az a fuvolás a nyitni kék, már kezdi is újra az énekét. Két fütyre mindig kvart lefelé, nem sok, de örülni ez is elég. Nyitni kék, nyitni kék, szívnek és tavasznak nyílni kék. Nyitni, de nyitni, de nyitni kék, fütyülöm én is énekét. Nyitni kék, nyitni kék, a telep bírni illenék. Bírni és vízni illenék. Fütyül, és elszáll a nyitni kék. Nyitni kék, fütyülök utána, s nézek az eltűnő madárra. Nyitni kék, fütyülök, nyitni kék, hinni és bízni kellene, mint az a fájó kis madár, aki sírja, de bírja, ami fáj. Akinek tele rosszabb, mint az enyém, és aki mégis csupa remél. Nyitni kék, indulok, nyitni kék, fog az én szívem is nyitni még. Nyitni kék, ébred a hely, a völgy, tudom, mire gondolt a néma föld. Ő volt a szállom. A nyitni kék elmondta a holnap üzenetét. A hitet, a vágyat fütyülte szét, kinyitotta a föld örök szívét. Nyitni kék, nyitni kék, nyisd ki te verset. Az embereket.
Kedves közönségünk, 10 perc szünetet kérek szépen a sorvéreknek visszavonul tanásközni, és 10 perc van a nevetés. Jövőre is szeretettel és nagy tisztelettel elvárjuk. Tudom, hogy ezt munkaidőn kívül gyerekszeretetből és a művészet szeretetéért csinálják. Hát a gyerekek nevében köszönöm, és jövőre is várjuk önöket. Megszületett a döntés, kedves versenyző, először a szavaló verseny. Rövid értékelésére és eredményhirdetésére kerül sor, Molnáré Fekete Irén fogja ezt megtartani. Kedves gyerekek, kedves szülők, kedves vendégek! Először is szeretném megköszönni a türelmet, remélem, hogy elég gyorsak voltunk, bár tudom, hogy ezen a részen nehezen telt az idő, de higgyétek el, tessenek elhinni, hogy nagyon-nagyon nehéz helyzetben volt a zsűri, és ezt nem közhelyként mondom, hát általában ezt szokták elmondani a zsűritagok és a zsűrielnökök, de valóban így éreztük. Először is én szeretném megköszönni, hogy itt lehettem ma délután köztetek önök között, hiszen egy csodálatos délután tudtatok kedves gyereket nekünk szerezni, és én azt gondolom, hogy a zsűri minden tagjának a nevében mondhatom ezt. Engem a szavazat, illetve engem a szavalóverseny zsűri elnökének választottak meg, de nagyon-nagyon jól éreztem magam, hiszen a szavalatok mellett csodálatos énekeket is, dalokat is, népdalokat hallgathattunk meg, és bár nem volt ma tisztem, de én titokban a papíromon pontoztam az énekeket és a dalokat is, és így volt szép és színes ez az mai délután. Még egyszer mondom, hogy nagyon-nagyon nehéz helyzetben voltunk, és külön öröm számomra az, hogy mi már tudjuk, én is személy szerint, hogy Cibakházán nagyon sok tehetséges szavaló és éneklő gyermek van, de most megtapasztalhattam azt is, hogy településünk határain kívül is, más településeken és más városokban is milyen tehetséges gyermekek élnek, és én örülök ennek a kapcsolatnak. Azt gondolom, hogy az iskola vezetése nevében is mondhatom, hogy remélhetőleg hosszú távú lesz ez a kapcsolat, és én azt is tudom, hogy a cibakházi gyerekek is léptek már Cibakháza határai kívül, és más településeken, más városokban bizony neves eredményeket értek el. Én ennek külön örülök, és nagyon-nagyon büszke voltam rátok gyerekek. Itt a nem csak cibakháziak, hanem más településről is jöttek gyerekek, és nekem voltak ismerős arcok, Tiszaföldváról is például. De az a gyermek, akit én Tiszaföldváron ismerek, ilyen szempontból én még ezt a kislány nem ismertem meg. Most hallottam a színpadon énekelni, és bizony én is vele együtt izgultam. És én még azt méltányoltam nagyon gyerekek a ti munkátokban ma délután, hogy voltak, akik megfázva jöttek ide, berekedve, és mégis helytálltak ma délután. Még egyszer mondom, hogy mindannyiunknak nagy örömére. Nagyon büszke vagyok rá, hogy gyerekek, ezt a zsűri nevében is mondhatom, és nem nagyon akarom húzni az időt, mert én tudom, hogy ti már nagyon izgultok, és várjátok az eredményeket. Hadd tegyem előjáróban hozzá azt, hogy nívódíjakat fogunk osztani, de a szívem szerint mindenkinek adtam volna nívódíjat, ugyanis mindenki arról tanúskodott, hogy bizony nagyon-nagyon fölkészült erre a ma délutáni szereplésre. De valahogyan differenciálni kellett, ami még egyszer megjegyzem, nagyon nehéz volt, hát akkor én rá is térnék a mai délután lényegére. Külön kategorizáltuk ugye az 5., 6. és a 7., 8. gyerekeket, akkor kezdeném a kisebbeknél. Nívódíjra jelöltük Kovács Ágnest. Lehet, hogy nem ebben a sorrendben van. Éppen itt van, legalul a tiéd. Gratulálok, és azt kívánom neked, hogy a további életben is érjél el ilyen sikereket. Remélem, máskor is eljössz.
Beker Péter Civatháza. Gratulálok neked, megnevettettél bennünket, és csodálatosan adtad elő, amit előadtál, és nekem nagyon tetszettél az ének kategóriában is, úgyhogy fogad szeretettel tőlünk, és további sok sikert kívánok neked. Én is köszönöm. Nívó díjas Király Marian. És te is csodálatosan szerepeltél az ének kategóriában is, parancsolj. És dicséretet szeretnék adni, dicséretes helyezést Fáji Brigittának, aki Kunszent Mártonból érkezett hozzánk. A 7.-8. köréből Rónyai Nóra, Kunszent Márton. Hegedűs Anikó Civatházán. Anikó, szép verseltjeneken. Nagyon szépen köszönöm neked, és használt egészséget ezt a könyvet. Bella Bernadett Civatházán. Külön köszönöm, hogy majdnem a legvégén szerepelt is. Kitartottál a szavaló verseny végéig, és csodálatos élménnyel részesítettél. Köszönöm szépen. És dicséretes helyezés pedig Székely Szilvia kapott. Homokról, Homokról gratulálok, Szilvia. További sok sikert kívánok neked, és remélem veled is találkozunk. Azt szeretném még elmondani, kedves gyerekek, hogy tényleg szinte egy-egy pont volt, ahol csak fél pont különbség volt, hogy ezeket a díjakat ki tudjuk osztani nektek. Tehát szeretném, hogyha éreznétek, hogy mindenkinek a teljesítménye kiváló volt, és egy nagyon-nagyon szép délután szereztetek nekünk, és a gyerektársaitoknak is. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Köszönjük szépen. Egy pillanat, a ének kategória zsűri elnökének, Asztalos Nékocsis elnökéhez szó, aki értékeli az ének népdal verseny. Köszönöm szépen, Amos Tanárunknak a szót. Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket, kedves pedagógusokat és titeket, kedves gyerekek. Igazi nyertesei ti vagytok ennek a mai napnak, meg mi, hogy végighallgathattuk ezt a csodálatos népdalkincset, amit ma átnyújtottatok itt csoportba nekünk. Amíg hallgattalak titeket, úgy éreztem, hogy igazán a legszebb hangszer az emberi hang. Ezt ma nekünk nagyon bebizonyítottátok. Csodálatos hangszínekkel, hajlításokkal, meg beleborzoltunk időnként azokban a szép kis dallamokban, amit átnyújtottatok ma nekünk. Gratulálok mindenkinek, és azt kívánom, hogy énekeljetek sokáig, énekeljetek, ha anyukák lesztek, a ti gyerekeiteknek is, de addig még sok-sok versenyen szerepeljetek. Nagyon izgultam értetek, és tudjátok meg, hogy a zsűri nem vette figyelembe itt az izgalmakat. Én gyerekkoromban sokszor